Sigiriszkent nem vettem, már ott tartok, hogy már a harmadik szintet építek, vagyis a tetőtere. Már szereztem csirkéket. Hát körülbelül ennyi. Hát most már egyre nagyobb a ház. Igen. Hát egy kicsit haladtam, hogy mondjam. És most így volt egy kis probléma a tetőtérrel, ezért egy kicsit ilyen furim lett magadra. Még nincs világításom. Csináljunk ide fentre és egy crafting table-t. Így. Egyébként köszönöm annak a 9 megtekintésnek, és akkor láttam utoljára. Annyit láttam utoljára így. De miért nem osztál? Már kell menni kőért, majd reggel elmegyek. Vagy... így, és itt meg üveg lesz. Döntöttem úgy, és elég királyul ki lehet majd látni. Hát jól látszik. Van szalám? Nincs. Semmi. Akkor ezt így bepakolkázom. Csinálok előtte még egy chestet. Hát ez a videó most nem tudom mennyi idős lesz. Az előző azt kereken 10 perces lett, azt tudom. Direkt csináltam úgy. És viszont akkor így. Ez egy facsákány. És 3 kő. Így kell craftolni a csákányt, aki még nem tudna mondjuk. Elmondom, hogy így kell. Reménykedünk. Csinálni kéne egy kis faszenet. Még lemenni bányába. Elmegyek kis faszénnél. Kirakok 2 fát és annyi. Hát igen. Végre végleges. Ez most nem lesz túl hosszú videó, mert jönnek hozzánk a reprodukálásra. Ezért most sírnem kell. Mindegy, kivágom még ezt. Kutakodtam egy kicsit, de szerintem nem fogok beszélni. Na, reméljük most nem lesz betelefonálom, mint az előző részben. Akinek van szervere, csak ne a legújabb Minecraft legyen. Van szervere, az, ha lehet, írjon kommentbe, és szerepelni fog abba a sorozatba, ha biztosítja a szervert. Ezt akartam mondatcskázni. Mi ez a... Nagyon nagy FPS volt. Bauza, cirke. Hány cirke van? Mi? Ugye? Nekem 4 csirkém volt. Elnézést kérünk. Vagyis kérek, mert most már nem csoportba videózott. Megtelt a hely a gépben. Igen. Lát a felvétel, és most egy másodperc kimaradt körülbelül. Üveg már megvan. Így. Nem tudom, hogy mennyi maradt ki, majd megnézem. Addig be fog kiveszteni a
a kis időre valami felvér, hogy van. Aidni. Á, de ez tökély, ez jó lesz. Hát nagyon sokat haladtam azóta, mint ahogy látjátok. Na, akkor egy maradt hátra a faszi. Ilyen klasszik is. Mondjuk. Töké. A felszíne is elköszönök.